Szűk két hetet Magyarországon tölt Majoros Bence, aki augusztus elején utazott el új állomáshelyére, az egyik legnevesebb európai edzőközpontnak számító németországi Oschenhausenbe, ahol többek között Szudi Ádám társaságában edz, a meccseken pedig a harmadik ligás Mannheim csapatát erősíti a 18 esztendős játékos, aki, mint elmondta, már berendezkedett új otthonában, sőt már túl van a bemutatkozáson is. Volt két liga meccsem, az első az 5-5 lett, a második pedig 6-2 nekünk. Az első meccsen 4-0-ra vezettünk, aztán abból lett 5-5, az egy picit rosszul érintett, legalábbis engem, mert szerettem volna nyerni, meg így pláne 4-0-ra ez így kicsit rossz volt, de igazából jó volt, mert nyertük a párost, én nyertem meg egyénit is, és buktam egy meccset 3-2-re. Az első meccsen így, hogy új klub, meg új társaság, kicsivel több stressz volt bennem, úgyhogy ezért volt egy picit nehezebb, de viszonylag jól ment a játék. Aztán másnap nyertünk 6-2-re, ugye, ott szintén nyertük a párost, és két egyéni mérkőzést tudtam megnyerni, ami igazából elég jó, mert két jó játékost vertem meg 3-1-re, ott már kifejezetten nagyon jól ment a játék, úgyhogy nagyon pozitív élménnyel jöttem haza. A hazautazás előtt Bence a World Tour sorozat belgiumi állomásán állt asztalhoz. 21-ben nem nagyon ment a játék, igazából a felnőttnek az elején sem nagyon. Az elején nem nagyon éreztem, aztán hála Istennek belejöttem, és egész jól ment, sőt, nagyon jól. Aztán sikerült megvernem a világon, és a 100% helyezett Matthias Carlsson döntőszett 20-18-ra, szóval az nagyon nagy meccs volt. Aztán megvertem a belga felnőtt bajnokot, Jean Lauricot 4-1-re. Az is nagyon-nagyon jó volt, aztán kikaptam a világon is a 90. helyezett Kenji Matsudairától egy viszonylag szoros meccsen, de hát nyilván megérdemelten nyertő, de én annak is örültem, hogy én tudtam vele játszani egy elég szoros meccset. Majoros Bence a jövő hét közepéig Nyírbátorban készül, majd Budapesten csatlakozik a válogatott kerethez. A német csapatbajnokságban ebben az évben még 7 meccs vár a nyírbátori nevelési játékosra, aki egy a romániai ifjúsági Európa top 10-es és a magyar felnőtt top 12-es versenyen, valamint a franciaországi ifjúsági világbajnokságon áll majd asztalhoz.